Ebben a videóban áttekintjük, mely bankok kínálnak 10 millió forintnál nagyobb összegű személyi kölcsönt, milyen feltételekkel, és mire érdemes figyelni, ha ilyen hitelt szeretnél igényelni. Maradj velünk a részletekért! Jelenleg csak az Unicredit Bank és az Erste Bank kínál 12 millió forintig terjedő személyi kölcsönt. A CIB és az MBH Bank 10 millió forintig, míg a Cetelem Bank 9,9 millió forintig hitelez. A Raiffeisen és az OTP Bank 8 millió forintot, a KNH Bank pedig legfeljebb 7 millió forintot nyújt. A JTM szabály szerint 600 000 forint nettó jövedelem alatt a kereset legfeljebb 50%-a, 600 000 forint felett pedig 60%-a fordítható hitelszolgálatra. 10-12 millió forint hitelhez 8 éves futamidőre minimum 330-420 000 forint nettó jövedelem szükséges. Az Unicredit Bank esetében 10 millió forintot meghaladó kölcsönhöz legalább 600 000 forint nettó jövedelmet kell igazolni. 7 éves futamidőre az Unicredit, Erste, CIB és MBH bankok kínálnak személyi hitelt. 8 éves futamidőre már csak az Unicredit és az Erste Bank nyújt kölcsönt. 10 millió forint hitel esetén havi 164-172 000 forint törlesztőt kell fizetni. 12 millió forintnál ez 197-207 000 forintra emelkedik, ami 18,9-19,9 millió forint teljes visszafizetést jelent. A személyi kölcsönök átfutási ideje általában néhány nap. A saját számlavezető bankunknál akár órák alatt is elbírálhatják az igénylést. A személyi kölcsönök többsége szabad felhasználású, így bármilyen célra fordítható, legyen az autó, vagy lakásvásárlás, lakásfelújítás, esküvő vagy orvosi beavatkozás. A bankok nem ellenőrzik a felhasználást, így számlákat sem kell bemutatni. Az Unicredit, CIB és MBH bank személyi hiteleinek nincs induló költsége, míg az Erste Bank 1% folyósítási díjat számol fel. Ez 10-12 millió forint hitelnél 100-120 000 forint kiadást jelenthet. A jelenlegi személyi kölcsönök fix kamatozásúak, így a kamat és a havi törlesztő a futamidő végéig változatlan. Ezáltal nem kell kamatkockázattal számolni. Nyugdíjasok is igényelhetnek nagy összegű személyi kölcsönt, ha az öregségi nyugdíj elegendő a törlesztő részletek fedezésére. A bankok általában 65-75 éves korhatárt szabnak, így idősebb igénylők esetén adóstárs bevonása szükséges lehet. A legtöbb bank 20-23 éves kortól nyújt nagy összegű hitelt. A meglévő hitelkártyák és folyószámlahitelek keretei is beleszámítanak a JTM számításba, ami befolyásolhatja a felvehető hitel összegét. Ezért, ha a jövedelem nem elegendő, érdemes lehet megszüntetni a hitelkereteket. Összefoglalva, a nagyobb összegű személyi kölcsön igénylésénél fontos figyelembe venni a bankok eltérő feltételeit és a szükséges jövedelmet. Ha megfelelsz a feltételeknek, a személyi kölcsön széleskörű felhasználási lehetőségeket kínál.